Akkor köszöntök mindenkit, én Treutler Andrea vagyok, neuroradiológusnak készülök, nem vagyok se vaszkuláris radiológus, se intervenciós, csak egyszer még rezidensként tartottam egy előadást a karotíz stenózismérésből, és szerintem akkor ragadt rám ez a téma. Úgyhogy kezdjük is rögtön egy kérdéssel, mindenkinek a mobiltelefonjára lesz szükség, és ezt a QR kódot kéne beolvasni, és arra lennék kíváncsi, hogy itt a jelenlévők közül ki az, aki szokott karotíz vizsgálatot végezni, ultrahangot, angiográfiát, CT-t, MR-t, vagy nem szokott ilyet végezni. Csak egy kis felmérés, hogy így tisztában legyünk azzal, hogy mennyire lesz újdonság, vagy nem újdonság az, amiről szó lesz. Nevet nem kell beírni, és a szent gombra rá kell nyomni ahhoz, hogy elküldődjenek az eredmények. Kicsit még várunk. Úgy néz ki, hogy azért egyelőre a legtöbb ember azért szokott ilyen vizsgálatokat végezni. Szuper. Kicsikét még várunk, de aztán mindjárt lezárjuk a szavazást, meg páran próbálkoznak. Jó, ugye sok helyen a neurológusok végzik a karotíz ultrahangvizsgálatokat, úgyhogy előfordul, hogy radiológusok nem jutnak hozzá. Jó, azért van, aki nem szokott, de azért a többség mindegyiket szokta végezni. Jó, akkor én most itt tovább mennék, hogy így haladjunk. Először az ateroszklerotikus plaknak a keletkezéséről fogunk pár szót ejteni, utána a karotíz stenózisnak a mérési módszeréről fogunk beszélni ultrahanggal és angiográfiával, és a végén lesz pár szó a plak morfológiáról és ennek radiológiai vizsgálatáról is. Kezdjük is az ateroszklerotikus plak képződéssel, mi is ez, hogyan képződik. Első lépésként az artériának az intima rétegében koleszterolkristályok rakódnak le, és ez egy gyulladásos választ indukál, és makrofágok fagocitálni fogják ezeket a kristályokat, ezek a lipidek később extracellulárisan is elhelyezkednek majd, és egy liponekrotikus magot képeznek. A gyulladás miatt sima izomsejtek is vándorolnak a plakba, és extracelluláris mátrix proteineket fognak termelni, és a plak körül egy ilyen fibrotikus sapka fog képződni. És előrehaladottabb esetben a plak az fisszurálódhat, bevérezhet, és egy trombogén felszín keletkezik, ami ugye azért rossz, mert ischémiás sztrókhoz vezethet. Az ischémiás sztrókoknak nagyjából 10-20%-a az, amilyen karotíz eredetű plakokból származik, és hát radiológusként nekünk az a feladatunk, hogy ezeket a betegeket kiszűrjük, akik nagy eséllyel sztrókot kaphatnak ezek a plakkok miatt. Amit itt most végigvettünk, ez az American Heart Association plak stádiumoknak a klasszifikációja. Az utóbbi 3 stádium szokott tünetes is lenni. Hát ahhoz, hogy megmondjuk, hogy melyik beteg az, amelyik veszélyben van, nyilván ismernünk kell azokat a tulajdonságaikat, amik egy plakkot veszélyessé tesznek. Mik ezek a tulajdonságok? Minél nagyobb ez a lipidus, nekrotikus mag, az annál rosszabb. Minél vékonyabb ez a fibrózus sapka, annál könnyebben tud megrepedni egy plakk. Ha fisszurált, ugye az rossz. Ha a plakk bevérzik, az egy nagyon rossz prognosztikus faktor, az a legrosszabb prognosztikus faktor. És ugye a plakkokban a gyulladás miatt neovaszkularizáció is detektálható lehet. Úgyhogy ezek a tulajdonságok, amik a vulnerabilis plakkot jellemzik. Igen ám, viszont jelenleg a terápiás guideline-ok azok nem a plakkmorfológia alapján vannak meghatározva, hanem ugye a stenózis mértéke alapján. És a legfrissebb guideline-ok, az európai guideline-ok, azok 2021-ben jöttek ki, és ez alapján, hát ugye van tünetes és tünetmentes betegekre külön guideline, ez alapján döntik el, hogy endarterektómiára kerülnek a betegek vagy nem. Tünetes betegeknél súlyos fokú stenózis esetén endarterektómia ajánlott, közepes fokú stenózisnál az endarterektómia megfontolandó. Hogyha 70 évnél fiatalabb a beteg, akkor a stentelés is szóba jöhet, és tünetmentes betegeknél pedig 60%-os stenózis felett végezhető endarterektómia. Úgyhogy ezek alapján nekünk az a feladatunk itt radiológusként, hogy a stenózist minél pontosabban tudjuk meghatározni, hogy a megfelelő csoportba legyen a beteg besorolva. Hogyan is tudunk stenózist mérni? Ugye ultrahanggal és angiográfiával, ami ugye lehet CT vagy MR angiográfia, kinek mi áll rendelkezésére. Úgyhogy az ultrahanggal fogom kezdeni. A technikai részről nem fogok beszélni, mert arról már volt egy szuper előadás nemrég, úgyhogy csak a görbékre fogok most koncentrálni. Úgyhogy kezdjünk pár alapfogalommal. De hogy néz ki egy karotíz rendszerben egy artériás Doppler görbe?
Van ez a beáramlási szakasz, ami itt ebben az esetben egy gyors beáramlást jelent. Hogyha ez elnyújtottabb, vagy bármi probléma van vele, az egy proximális problémára utal, például egy szívelégtelenségre, vagy bármi más proximálisabb szűkületre. Van egy szisztolés csúcs, és van egy kiáramlási szakasz, ez pedig a disztális ellenállástól függ. Hogyha például alacsony az ellenállás, akkor ez a diasztolés sebesség ugye gyorsabb, ha meg nagyobb az ellenállás, akkor ez ugye lecsökken, vagy nulla is lehet. Nézzük meg, hogy a különböző erekben mik a normális görbék. A carotis internában ugye úgynevezett alacsony áramlású görbét vehetünk fel. Ugye az a lényeg, hogy az agyba folyamatosan van szükség vérellátásra, emiatt sose lesz nulla az áramlás, diasztoléban is megtartotta az áramlás. Hasonló görbét mérhetünk a vertebrálisban is. Ezzel szemben a carotis externában egy magasabb ellenállású görbét mérünk, ugye ott az arc fele megy a vér, itt a diasztolés sebességek lecsökkennek, nulla is lehet. Akkor a bulbusban lehetnek turbulenciák, és a carotis communisban pedig egy úgynevezett vegyes típusú görbét mérhetünk. Ugye picit hasonlít az externában mért görbére, de a diasztolés áramlás itt nem lesz sose nulla, mivel ugye az interne fele is megy a vér. Úgyhogy így néznek ki a normális görbék. Mik lehetnek, hogyan nézhet ki, ha valami probléma van, ha abnormális a görbe, így általánosságban milyen problémák lehetnek. Ugye itt van egy plakk, és hogyha egy plakk van, ott ugye beszűkül a lumen. Hogyha itt mérünk egy görbét, itt vesszük fel a görbét a stenózisnál, akkor két dolgot figyelhetünk meg. Egyrészt ugye beszűkül a lumen, a Bernoulli törvény miatt megnövekszik az áramlási sebesség, tehát emelkedett áramlási sebességet mérhetünk. Másrészt turbulens lesz az áramlás, emiatt nagyobb sebességtartományban fognak a VVT-k mozogni, ezért ezt a spektrális kiszélesedést figyelhetjük meg, tehát nem csak egy ilyen vonalból áll a görbe, hanem így ki lesz töltve az egész. Ha innen disztálisan veszünk föl egy görbét, akkor ugye a stenózistól disztálisan, akkor a beáramlás az lassabb lesz, elnyújtottabb lesz, mert ugye lassabban ér oda a vér, és alacsonyabb lesz a csúcsszisztolés sebesség. Ez a parvus tardus görbe. Ha pedig egy ilyen nagyon-nagyon nagyfokú stenózistól proximálisan mérünk, akkor ezt a staccato görbét kaphatjuk. Ugye nagyon nagy ellenállással szemben pumpál a szív, diasztoléban nincsen áramlás, és csak így picit átpréselődik egy kevés vér. Így néz ki általánosságban. És akkor most egyesével fogunk végigmenni a különböző ágakon, hogy mik szoktak így gyakran előfordulni. Ugye a leggyakrabban a carotis internában szoktuk a stenózist mérni. Ezt valószínűleg a legtöbb ember nagyon jól ismeri ezeket az értékeket, mert ez az, amit a mindennapokban is szoktunk vizsgálni. Ugye a carotis stenózist az enyhe, közepesfokú és súlyosfokú stenózisra oszthatjuk, amit ugye a csúcsszisztolés és a végdiasztolés áramlási sebességek alapján tudunk megtenni, valamint mérhetjük még a carotis internában és a communisban mért csúcsszisztolés sebességnek az arányát. Ezeket most nem fogom egyesével felolvasni, mert gyanítom, hogy tényleg a legtöbb ember ezekkel tisztában van, de ugye minél nagyobb a sebesség, annál nagyobb szűkülettel állunk szemben, ha jól van beállítva minden. Ami még itt érdekes lehet, hogyha a szubtotális okklúzió van jelen, akkor ezt a trickle flow jelenségét figyelhetjük meg, ami azt jelenti, hogy itt a majdnem ezelőtt lumenben egy nagyon pici, lassú áramlás, ilyen fűzérszerű áramlás lehet jelen color-dopplerrel. Jó, hát carotis communisban is, hát mi fordulhat elő? Ugye ott is lehet szűkület, vagy pedig, hogyha a carotis interna el van záródva, és mi a communisban mérünk egy görbét, akkor ugye nem tud a vér az alacsony ellenállás fele menni, csak a magas ellenállás fele, és úgynevezett externalizálódását figyelhetjük meg az ACC görbének, tehát itt a diasztolés sebesség lecsökken. Carotis externában is lehet plakk, ott is lehet stenózis, itt is megnövekednek az áramlási sebességek. Ilyenkor nyilván ennek a klinikai relevanciája nem túl nagy, mivel ez nem az agyba megy. Ha viszont a carotis communis van elzáródva, akkor előfordulhat az, hogy az externában az áramlás megfordul, hogy az internál keresztül az agyat el tudja látni, és itt ugye ilyenkor alacsony ellenállásúvá is válik. Az arteria vertebralisban is lehet jelen stenózis, itt is mérhetünk magas áramlási sebességeket, és a másik ilyen jelenség még egész gyakran előfordul, ez a subclavian stillnek a jelensége. Ez abban az esetben van jelen, vagy léphet fel, amikor az arteria subclavian a vertebralis eredésétől proximálisabban van egy szűkület,
vagy egy oklúzió, és ilyenkor a felső végtag fele a vertebráliszokból jut vér, tehát megfordul az áramlás, vagy parciálisan, vagy teljesen. Enyhe esetben csak egy középszisztol és ilyen decelerációt láthatunk, egyesek szerint ez egy nyuszifűre hasonlít. Lehet az, hogy részlegesen fordul meg, retrográd lesz az áramlás a ciklusnak egy részében, és komplet stílnél pedig az egész áramlás retrográd irányú lesz a vertebráliszban. Aztán, hogyha a szívvel van bármilyen probléma, billentyűsztenózis, insufficiencia, akkor nyilván ez a karotisz görbéket is befolyásolja, ezért ezeket nem árt, hogyha tudjuk. Aortabillentyűsztenózisnál egy ilyen posztanotikus görbét tudunk felvenni, ugye elnyúlik a beáramlás, alacsonyabb lesz a csúcsszisztolés-sebesség. Hogyha aortabillentyű insufficienciával állunk szemben, akkor ugye regurgitáció van jelen, és ez a pulzus biferezéshez vezethet, és a diasztolis áramlások is csökkennek. Úgyhogy ezt is nem árt tudni. Aritmia esetén ilyen irreguláris pulzust láthatunk, ez viszonylag gyakori. És hát léteznek ilyen keringés segítő eszközök is, nyilván ez ritkábban jön szembe. Van ez egy intraaortikus ballonpumpa, hogyha ez van a betegben, akkor van egy szisztolés csúcs, ami a betegből származik, és a pumpa felfújódáskor is kapunk egy csúcsot, és amikor leereszt, akkor meg retrográd lesz az áramlás. És van egy ilyen, hogy balkamra segéd eszköz, vagy ilyenkor ilyen folyamatos az áramlás, laposabb a görbe. Úgyhogy ezek lehetnek még jelen. Mikor végezzünk ultrahangot? Tehát az ultrahang az az első lépés a karotisz stenózis kivizsgálásakor, az első képalkotó, általában jól működik, megbízható, de vannak esetek, amikor nem annyira. Mik ezek az esetek? Hogyha kanyargós az ér, vagy pedig tandemlézió van jelen, tehát több plak, több stenózis, vagy hosszú szakú stenózis, akkor ezek a sebességek azok nem mindig megbízhatóak. Valamint, hogyha kiterjedt a messzesedés az érfalban, akkor a hangárnyékok miatt nem tudunk jelet kapni az érlumenből, ugye ilyenkor sem működik jól. Akkor lehetnek hemodinamikai okok, amikor nem működik jól. Az előző dián ugye volt szó a különböző szívbetegségekről, aortaregurgitációról. Akkor a kontralaterális karotisz stenózisról lesz egy külön diám a következő, úgyhogy erről most nem beszélek, és szubtotális totális oklúziókor sem megbízható. Ezekben az esetekben CT angiográfiát vagy MR angiográfiát érdemes kérni, valamint, hogyha műtétet terveznek a betegnél, endarterektomiát vagy stentelést, akkor az anatómiai viszonyok tisztázása céljából érdemes egy CT vagy MR angiográfiát készíteni, valamint, hogyha intervenció után vagyunk, tegyük fel a betegnek van egy stentje, és az instant restenózisra vagyunk kíváncsiak, akkor is érdemesebb angiográfiás vizsgálatot végezni, érdemes lehet. És akkor itt van egy ábra, ha próbálom kicsit elmagyarázni, hogy mi van akkor, hogyha mi mondjuk a bal karotisz internában veszünk föl éppen egy görbét, de az ellen oldalon van egy nagyfokú stenózis, ilyenkor ugye jobb oldalról nem jut elég vér az agyba, bocsánat, itt nem annyira jó az illesztés, és ilyenkor a bal oldalon keresztül kompenzál a szervezetünk, tehát magasabb áramlási sebességet kapunk fals módon, az ellenoldali stenózis miatt. És ilyenkor tehát felülbecsli a stenózist az áramlási görbény meg a sebességeink. Ezt nem árt, hogyha tudjuk, vagy ezzel tisztában vagyunk. És ennek az ellenkezője is előfordulhat, hogyha nagyon jó a kollaterális keringés, akkor ugye nincs szükség annyi vérre erről az oldalról, és olyankor meg alacsonyabbak is lehetnek az áramlási sebességek. Úgyhogy érdemes mind a kettő oldalt így együtt értelmezni. Az ultrahangnak még ezek lehetnek a limitációi. És akkor végeztünk is az ultrahang résszel, térjünk át az angiográfiára. Ugye lehet CT angiográfia vagy MR angiográfia. Itt van egy ilyen videó egy CT angiográfiáról, a karotisz, vagy az aorta ívtől képezzük le az ereket artériás fázisban, mindkét vertebrális és karotisz rendszernek az ereit nézzük végig. A Willis-kör is benne van ebben a mérésben, hát most nem várom végig, mert kicsit lassan megy. Következő kérdéshez értünk, ahol szintén a mobiltelefonra lesz szükség. Az a kérdésem, hogy ön hogyan szokta a karotisz stenózist CT-en mérni? Az areastenózist szokták mérni, ami azt jelenti, ugye, hogy az ér átmérőt. A stenózis magasságában a bulbushoz viszonyítjuk a stenózist, vagy a disztális lumenhez, annak az átmérőjéhez, vagy pedig szemmértékkel. Erre lennék kíváncsi. És mindjárt megbeszéljük, hogy hogyan érdemes, csak arra lennék kíváncsi, hogy ki hogyan szokta, aki szokott ilyen vizsgálatot végezni. Név nélküli
az egész teszt, úgyhogy nem fogom látni, hogy ki mit jelölt. Még várunk egy picikét. 32. Szerintem így nagyjából nem látok már nagyon embert, aki próbálkozna, úgyhogy, de ott még valaki. Szerintem lezárhatjuk a szavazást. Disztális lumenhez viszonyítják a legtöbben. Jó, hát akkor mindjárt meg is beszéljük. A 90-es években 2 nagy tanulmány volt, amik hát azt vizsgálták, hogy milyen fokú karotisztenózis esetén érdemes a betegeket endarterektomizálni. Volt az európai study, ez az ECST, meg volt az amerikai study. És hát ugye más kritériumokat használtak. Akkoriban ugye DSA-n mérték a stenózist, még nem CT, meg nem MR angiográfián. És az amerikai studyban a disztális lumenhez viszonyították a stenózist, mint ahogy itt a zöld mutatja. Az európai studyban pedig ugye a bulbusban a plak nélküli átmérőhöz. És hát ugye láthatjuk itt az ábrán is, hogy hát egyáltalán nem mindegy, hogy melyiket használjuk, mivel a bulbus ugye sokkal szélesebb, mint a disztális lumen. DSA-n egyébként nehezebben látszik a bulbus átmérője, mivel ugye, hogyha a plak van benne, akkor az a rész ott az nem festődik. Minden esetre hát ugye látszik az, hogy ha az európai kritériumokat használjuk, akkor sokkal magasabb fokú százalékos értéket kapunk, mint hogyha a disztális lumenhez viszonyítanánk. Szóval melyiket kell használnunk? Az a helyzet, hogy ezek a terápiás guideline-ok, amiket az elején felvetítettem, hogy mi alapján mondjuk meg, hogy melyik beteg megy endarterektomiára, melyik nem, azok az amerikai tanulmány alapján lettek meghatározva. Ezen kívül az ultrahangos sebességértékek, amiket szintén használunk, azok is ezekhez a százalékos értékekhez lettek hozzá kalibrálva. Emiatt nekünk nagyon fontos, hogy ezt használjuk, mivel a betegek, tehát hogy ezek a százalékos arányok vagy alapján kerülnek endarterektómiára. Vagy hogyha nem ezt használjuk, akkor meg írjuk oda a leletbe, hogy a disztális lumenhez viszonyítottunk, vagy pedig a bulbushoz, mert sajnos előfordulhat az, hogy a bulbushoz viszonyítunk mondjuk, leírjuk, hogy 65%-os stenózis, és a betegnek tehát endarterektómiája lesz, teljesen feleslegesen, mert ez a stenózis igazából csak 30%-os lett volna a disztális lumenhez viszonyítva, és ugye ez alapján vannak megszabva a guideline-ok. Úgyhogy nagyon fontos, hogy a disztális lumenhez viszonyítsuk, és a leletben mindenképp írjuk oda, hogy melyik guideline-t használtuk, mihez viszonyítottunk, hogy egyértelmű legyen, hogy tényleg azt használtuk. Jó, és akkor itt egy ilyen kis példa, hogy hogyan mérjünk a gyakorlatban. A legnagyobb stenózist kell mérni az érhosztálygelyre merőlegesen, ahol a képség a középtengelyen megy át, és hát nem az axiális mérésen, mert az általában ilyen ferde szokott lenni. A legjobb, hogyha magunknak rekonstruáljuk, úgy döntjük azt a képet, ahogy arra a szakaszra, amit vizsgálni szeretnénk. Az operátorok ugye gyakran nem tudják, hogy most melyik szakasz, amit mi vizsgálni szeretnénk. A képnézegetőkben, az összesben van erre lehetőség, hogy magunknak rekonstruáljunk. Egy csomó, hát igen, időigényes sajnos. Fontos, hogy disztális lumenhez viszonyítsunk. Akinek van ilyen szoftvere, ami kiegyenesíti az eret, az nagyon jó, és ezt használja is bátran. Vannak ezek a szoftverek, amik így kiterítik, és egyből látszik, hogy melyik szakasz az, ami a legszűkebb. A G-nek ez az LV szerver, meg biztos létezik még sok platform. Jó, és akkor a következő kérdéshez értünk. Az utolsó ilyen szavazós. Ugye megbeszéltük, hogy mi van akkor, hogyha az internában van stenózis, de mi van akkor, hogyha a communisban van a plak? Akkor mihez viszonyítjuk a stenózist? Az internához, a bulbushoz, vagy a communishoz? Itt az lenne a kérdés. Vagy pedig itt nem szokott plak lenni. Az is egy opció. És egy kicsikét várunk. Kicsit elfogyott a lelkesedés, de tényleg az utolsó ilyen szavazós kérdés. 23 ember. Jó, hát szerintem akkor lezárjuk. Igen, nagyon helyes a válasz. A communishoz viszonyítjuk, mivel a kalibere más, mint az internának vagy a bulbusnak. Általában ugye a disztális kommunizban szokott plak lenni, és akkor proximálisabban kell egy olyan szakaszt keresni, ahol nincsen plak, és ahhoz kell viszonyítani a kommunizban a stenózist. Jó, és akkor itt az egésznek a végén egy pár szót ejtenék a plak morfológiáról is. Ez miért fontos? Hát ugyan a guideline-jaink jelenleg a stenózis mérték alapján vannak meghatározva, azonban egyre több kutatás
hát arra azt mondja, hogy sztenózis nem okozó plakkok is lehetnek vulnerabilis plakkok, és a morfológia jobban meghatározza a prognózist, mint maga a sztenózisnak a foka. Emiatt radiológusként nem árt ismernünk, hogy milyen módszerek vannak a plakk morfológiának a vizsgálatára. Az intima média vastagság az nem egészen ide tartozik, csak logikailag sehova sem illett ide, úgyhogy akkor itt azért elmondom azt is, hogy hogyan kell intima média vastagságot mérni. Hát ugye ez azért vastagodhat meg, mert a koleszterol kristályok elkezdnek lerakódni, de még nincsen plakk. Itt a bulbus, tehát a disztális karotis communisban kell a hátsó falon mérni, ez a hipoehogén sáv, ez az intima, a hiperehogén sáv a média, és a kettőnek az együttes vagy vastagságát kell megmérni, 1 mm alatt normális. Jó, és akkor a plakkokról. Ultrahanggal is létezik plakk morfológiai klasszifikáció, az a Gray-Weyl klasszifikáció. Az ehogenitás alapján lehet 5 típusra sorolni a plakkokat. Az 1-es típus az ehoszegény, és az 5-ös típus pedig a teljesen kalcifikált messzes plakk, és közte vannak még lépések. Ezen kívül ultrahanggal a plakknak a felszíne is jól szokott látszani, hogyha ulcerált egy plakk, azt mindenképp le kell írnunk, mert az egy rossz prognosztikai faktor. A CT-vel a plakknak a denzitását tudjuk vizsgálni. Itt az első képen egy lipid predomináns, alacsony denzitású plakkot láthatunk, ez a hipodenz. A középső képen egy messzes plakkot láthatunk, és a plakk ulceráció is jól látszik CT-n, ha ilyet látunk, ezt is érdemes, vagy le kell írni. És akkor újra felvetíteném ezt az ábrát, amiatt, hogy ugye az lenne a legjobb, hogyha ezeket a tulajdonságokat, amik a vulnerabilis plakkot jellemzik, tudnánk direkt módon vizsgálni valamilyen módszerrel. Létezik-e ilyen módszer? Igen, létezik, ugye már a Bálint előadásában is volt erről egy kép, hogy CEUS-sal a neovaszkularizáció plakkban, ami gyulladásra utal, az szépen detektálható, meg ugye ez a microvascular flow imaging-el is. Úgyhogy ez működik. És a többi tulajdonság pedig MR-rel nagyon szépen vizsgálható. Itt van ezek ilyen double inversion recovery black blood szekvenciák, ez egy pre- meg egy posztkontrasztos T1 kép, ez itt a liponekrotikus mag, körülötte a fibrotikus sapka az halmoz, és ami a legfontosabb, hogy a bevérzés, ami ugye a legrosszabb prognosztikus faktor, az MR-rel nagyon szépen látszik, prekontrasztos T1 képeken spontán magas T1 jelet mutat. Úgyhogy így el is lehet különíteni MR alapján a liponekrotikus magtól. Úgyhogy akinek van erre lehetősége és használja, az szuper. A Városmajorban ezt csinálják, az biztos. És akkor összefoglalnám itt az előadás tartalmát, miről volt eddig szó. Volt az ateroszklerotikus plakk képződésről szó, ennek a lépéseiről, a vulnerabilis plakknak a jellemzőiről. Beszéltünk a sztenózis méréséről ultrahanggal és angiográfiával. Fontos, hogy disztális lumenhez viszonyítsuk a sztenózisnak a mértékét az átmérőhöz. És akkor a plakk morfológia vizsgálható többféle módszerrel, ultrahanggal létezik klasszifikáció, CT-vel denzitást mérünk, CEUS-sal látszik a plakk neovaszkularizáció, és MR-rel is nagyon szépen karakterizálható a vulnerabilis plakknak a különböző tulajdonságait tudjuk vizsgálni. Köszönöm szépen a figyelmet!